2003. augusztus 30-án nagy rendezvénynek adunk helyet. Itt lesz a Szeptember Fesztivál. Vendégeket várunk elsősorban a környező megyékből, Heves, Nógrád, illetve Borsod megye. Sok szeretettel várjuk a határon túli településekről az önkormányzati csapatokat, innen a szomszédos Szlovákiából. Hát a legmesszebb Krasznahorka várája, ami durván 100 km ide, és attól visszafelé a Rimaszombati járás és a Losonci járás települései vannak meghívva, bízom benne, hogy el is fogadják a meghívásunkat. Ezentúl Erdélyből a testvértelepülésünk Alsórákos küldöttsége is itt lesz. Ők is bemutatják az erdélyi gasztronómiai tudásukat, és ők is elhozzák az ízeket. Annyit tudok, hogy én már megkóstoltam, nagyon jó ízesítenek az erdélyi szakácsok. Elsősorban nagy-nagy szeretettel várunk minden kedves ide látogató vendéget, pörköltfőzési versennyel, ahol fél száz bográcsban rotyognak majd az ennivalók. Benke Laci bácsi vezénylete alatt 4000 adag vadpörköltet főzzünk a kedves vendégeknek. Határon innen, határon túl próbára teszik a ügyességüket és a főzőtudományokat a szakácsok, vagy saját maguk mondva csinált szakácsok, míg a pörkölt fővődik, addig látnivalókkal szolgálunk, úgy mint 7 próbás versenyeket szerveztünk csapatok részvételével, amiben van sörivás, talicskatolás, a vadászok azok ügyességüket szintén megmutatják terepjáró versenyekbe, koronglövészetbe, sőt a zsákmányolt trófeáikat is kiállítják, minden látogató megnézheti. Hát ez a pörkölt attól lesz különleges, hogy belekerül a vargánya, ami ezen a részen terem, kint az erdőkbe, tölgyesekbe, bükkesekbe. Ez ott van, ott szedik, és ettől lesz különleges, ettől a vargánya gombától. Augusztus 30-án ez a sorompó megnyílik reggel 7 órától 24 óráig. Várjuk a vendégeket, és itt olyan forgalom lesz, hogy az egész Medvesalja, illetve a Rivaszombat és a Losonci járás községeinek nagy része részt fog venni a mi fesztiválunkon, hisz a barátaink ezer örömmel jönnek ide hozzánk, bemutatják a felvidéki ízeket, a gasztronómia jeles emberei vesznek részt ezen. Itt fogunk rendezni egy kötélhúzást, hogy ki az erősebb, Celede vagy Tajti, és kér hamarabb az EU-ba. De valószínű, hogy ezt együtt fogjuk megtenni. Nagy örömmel fogadjuk a faluba ezt a fesztivált, gondoljuk, hogy ezzel a falu jobban megismerik az országba, meg hát itt elég szép a táj, rendes népek laknak, dolgosak, szeretnek dolgozni. Hát gondolom, hogy mindenki fog neki örülni, hogy itt lesz megrendezve. Ja, persze. Hát hogy? Mátra. Hát itt a Mátra. Van szép hely. Gyönyörű. Szívesen jártam én ide mindig. Salgó nem időt vadásszál fel. Annak mindig ide a területen. Megáldott minket a pörköltfőzés tudományával, szeretetével,
és annak fogyasztásával. Ez megint nem látszik meg rajta. Köszöntöm a kedves nézőket! A Palócföldön, a Ceredi völgyben egy Guinness rekord pörkölt főző verseny lesz. Itt ugyanis a vadakban gazdag településen vaddisznóból fogunk készíteni egy áfonyás vadpörköltet, ami nem lesz kevesebb, mint 1250 kg vaddisznóból, azaz egy konda, 50 vaddisznó egy bográcsban. Hát kell ennél nagyobb ünnep, hiszen nem véletlenül mondták azt Mikszát, hogy nem igazán magyar az, akinek nem kerül pörkölt az asztalára ünnepnapokon. No, hát itt ünnepnap van, a ceredi első nemzetközi pörköltfőző verseny, ahol határon innen, határon túl jönnek ide hozzánk és bemutatják főzési tudományukat, hiszen a pörkölt magyar népünknek nemzeti eledele. Ha azt mondjuk a világon, hogy pörkölt, gulyás vagy paprikás, ki ne tudná, hogy rólunk magyarokról van szó, és így ez a maroknyi kis magyar gasztronómiai nagyhatalom lett. Petőfi azt mondta, hogy ha a föld az Isten kalapja, Magyarország a bokréta rajta. Nos, ez a bokréta az ízek bokrétája, az ízek világa, az ízek kavalkádja, és mindezt elfogyasztani fehér asztal mellett, a Béke-szigeténél, ahol népek, nemzetek sorsa dől el, de a miénk is. Itt fogjuk most megkóstolni, elfogyasztani ezt a kis pörköltet, és még itt a Nemzetközi Pörkölt Fesztivál versenyzőinek remek munkáit is. Itt az agyar. Agyara. Azt nevet ki. Agyar. Szedd le, Pali, azt a nagy kalat, hogy a Lacinak a kanon látszol. Hogy megyek el? Fölé emelkedik, tessék! Mit csinálsz mostan? Most Lázmérőzzük! mélységmérés. Lázmérőzzük! Üdítő. Mélységmérés? Gyerekek, én szerintem a paprik. Hölgyeim és uraim, és most... A zsűri, most kérem, hogy a főzők egy pillanatra figyeljenek ide. 12... Egészségetekre! Mindent tudunk, egészségedre, Józsika. Hajrá, szeptember! Elasztott meg! Húzza el a napka, húzza! Nem olyan hozzá, hogy mindig ilyen. Cseréljük közbekezet. Nyögjél, mit azt neked? És gurulás, és gurulás, és gurulás. Nem mellé, nem mellé, nem mellé, nem mellé. Na, fogadj.